Nagyon sok szeretettel köszöntöm a kézivezérlés extra nézőit, ahogy ígértük már Attilával a podcastben, Pál Tamarával fogunk beszélgetni az elkövetkezendő előttünk álló közel fél órában. Szia Tamara, köszönjük, hogy beszélgetsz velünk, és megbeszéltük, hogy mindenki tegez mindenkit. Jó? Jó ez így? Jó, rendben, sziasztok! Szuper, köszönjük szépen. Na, hát akkor kezdjük azzal, hogy hogy érzed magad így pár napja, hogy már felnőtt válogatott is. Vagy korábban mennyit kacérkodtál ezzel a gondolattal, hogy azért már nagyon, nagyon várod, de nem tudom, hogy egyáltalán nagyon vártad ezt a pillanatot, hogy elmondhass magadról, mert ugye, bocsánat, ha valaki nem tudná, ugye a portugálok elleni EB-selejtezőn debütáltál, aztán játszottál a szlovákok ellen, és ott már gólt is lőttél. Úgyhogy átestél a tűzkeresztségen a felnőtt csapatban is. Igen, nagyon vártam már igazából. Igaz, szerintem a portugál meccsen túlságosan is látszódott, hogy izgultam. Szerintem az is észrevette, aki nem ismer. Szóval egy kicsit lehet, hogy a játékom rovására is ment. Mikor hazaértem, pont mikor mentünk kutyát sétáltatni a párommal, akkor így mondta, hogy el tudod képzelni, hogy már kétszeres válogatott vagy? Mondom, annyira nem, de barátkozom ezzel a helyzettel, remélem, hogy ez a szám majd szépen növekedni fog. A szlovákok ellen meg sajnos ugye a saját posztomban nem tudtam bemutatkozni, csak bal szélen. Hát úgy érzem, hogy a bal szélső posztot azt még gyakorolnom kell, mert nem nagyon tudtam úgy teljesíteni, mint akár belső poszton. Én azt szeretném tőled kérdezni, egy kicsit félretéve így a válogatottnak az első boldog pillanatait, hogy mert szoktunk azért elég sokat beszélgetni fiatal játékosokkal, különösen a női válogatottnak a reménységeivel, hogy jó sok van mostanában. És azt szeretném tőled kérdezni, hogy neked tulajdonképpen hogy néz ki a fejedbe a jövőképed a válogatottal kapcsolatban, meg egyébként a karriereddel kapcsolatban, de a válogatott érdekelne. Hiszen van most egy olyan helyzet, hogy az irányító pozícióban, ami ugye a te alappozíciód, amikor normális eset van. Hát egy elég furcsa helyzet alakult ki, mert ugye kiestek azok a játékosok, akik korábban uralták hosszú évekig ezt a pozíciót, oda nem nagyon lehetett bekerülni régebben. Most viszont kinyílt ez a terület, és gyakorlatilag akik itt szóba jöhetnek, ugye a Vámos Petra, a Kucora, a Kajdon, például meg te, meg még van egy-két ebből a generációból fiatal játékos. Tehát nektek kell ezt a dolgot megoldani, és érdekelne, hogy a te fejedben hogy néz ez ki, hogy hát én jövök, hogyha behívnak, meg örülök izé-mizé, vagy pedig azt mondod magadban, hogy gyerekek, én leszek a női válogatottnak az irányítója a következő 10 évben, és ezeket a többieket jó értelme persze mind le fogom nyomni. Hát még ezen így nagyon nem gondolkoztam el őszintén. Nyilván szeretnék ott ragadni, és szeretnék bekerülni, úgy mondom, abba, ott irányítóba is. Hát látszik, hogy Vova próbálgatja azért irányító poszton, ugye a Vámos Petra szerintem ő már egy eléggé fix pontot a válogatottba. Megmutatta az olimpián is, meg a világbajnokságon is, hogy ilyen fiatalon is tudja irányítani a csapatot. Én nagyon reménykedek, és mindent megteszek azért tényleg, hogy ott legyek az irányító posztokon. Az, hogy ez most jól fog elsülni, vagy sem, azt Tamara. Nem tudom. De... Bocsánat. Tamara? Hogy szólítanak? Tami egymás között? Hogy szólítanak? Tami. Melyiket igen, szereted? Tami. Figyelj, tedd a szívedre a kezed. Én ezt nem hiszem el, te ezzel nem játszottál el ezzel a gondolattal. Ezt megmond, nem akarlak itt fél előadásban meghazudtolni. Nem hiszem el. Azt hallgatod évek óta, hogy a Görbicanit, a utód, meg mit tudom én, amiről majd külön kíváncsi vagyok, hogy hogy éled meg, de mégis, meg irányító vagy. Biztos, hogy eljátszottál vele. Hát, talán inkább kisebb koromban, de úgy, hogy most tényleg reális erre az esély, úgy kevésbé. Kiskoromban, oké, lehetséges, de most úgy vagyok vele, hogy tényleg meg akarok tenni mindent azért, hogy én is biztos pont legyek. Hát... De te akarsz lenni az új Görbicani, te vagy nem te akarsz lenni? Gólkirály voltál nemrég a magyar NB1-ben. Már nem arról van szó, hogy kislány vagyok, bejöttem ide a válogatottba. Hát le kell bontani a falakat. Nyilván, azért
nem leszek én a következő görbicanyítam, mert görbicanyítából csak egy van, és azt nem lehet lemásolni még egyszer. Én a következő, vagyis a Páltamarra akarok lenni, aki azért megmutatja azt, amit ő tud, és sajnos most még elsőnek nem sikerült, de remélem a következő alkalmakkal fog sikerülni. Jó, úgy értettem ezt, az én leszek a következő görbicanyítam. Persze ez jó válasz volt, hogy én leszek az, aki éveken keresztül irányítja a magyar válogatottat, legalábbis az egyik, és tőlem lesz hangos a sajtó, és engem akar leigazolni majd az összes sztárcsapat, mert én leszek a legjobb irányító. Ez nincs benned? De bennem van, tényleg megteszek mindent ezért. Még itt az MTK-ba lassan, de úgy érzem, hogy tényleg tudok majd szintet lépni, és hogy hát, majd ilyenek is zengenek rólam. És egyébként mit gondolsz a saját játékodról, hogy mi az a terület, ahol fölé tudnál esetleg nőni azoknak a játékosoknak, akiket itt említettünk, vagy akik a konkurenciáid, és mi az, amiben szerinted el vagy maradva, és mindenképpen fejlődnöd kéne ahhoz, hogy ebben a rivalizálásban előrébb kerüljél. Most kifejezetten csak a támadásokra értem, mert a védekezés az egy külön terület, azt hiszem. Hogy látod a saját erényeidet, meg a gyengeségeidet? Szerintem az erősségem az, hogy jól látok a pályán. Azt tudnám leginkább kiemelni, meg a talpról lövéseimet, amik így szerintem az erősségeim. Amiben még fejlődnöm kell, az, hogy amikor már nagyon sok ideje vagyok a pályán, és már fogy az oxigén, és fáradok, hogy akkor ugyanolyan higgadt is okosan tudjak dönteni. Még azon érzem azt, hogy ott még csiszolódnom kell, de ezt a kettő dolgot tudnám kiemelni, hogy az erősségem. Akkor hagyd legyen egy ide kapcsolódó, kicsit gonoszkodó kérdésem, bár tényleg nem az, csak azért tényleg nagyon kíváncsi vagyok, hogy látod, és nem csak a saját játékodat, hogy Attila kérdezte, hanem hogy az egész nagy képet nézzük, tehát a nemzetközi mezőnyt, akkor a skandináv, francia, orosz 20 év körüli tehetségek, meg te fizikálisan, játékban, tapasztalatban, és a többi, egálban vagytok? Ez egy nehéz kérdés. Hát látod őket, azért ugye te is világversenyen sokszor már játszol és játszogatsz ellenük. Milyen érzésed van? Mert most csak úgy megnéztem, Henny Reisted egy évvel idősebb, mint te. BL Gór királynő volt. Tavaly ugye világsztár, stb. Gyakorlatilag egy befutott játékos. Mint hogyha még ti egy picit messze, a te korosztályod Magyarországon még egy picit messze lenne ettől, holott az életkorotok már szinte lehetővé tenni. Igen, mondjuk pont nem a Reisztádra gondoltam elsőnek, mert hogy én még ellene soha nem játszottam, mert pont úgy van a korosztályunknak az eltolódása, de viszont ha tényleg az ilyen egy-két évvel idősebbeket is oda veszem, azt mondom, hogy azért mi magyarok le vagyunk maradva a külföldiektől, az ilyen skandinávoktól. Szerintem azért is, mert ők több lehetőséget kapnak a BL-ben vagy az Európa kupában. Nyilván olyan dinamika van ott, olyan pörgés van, ami mi még nem tapasztalhattunk meg ilyen fiatalon, mert nem tudunk olyan rendszerességgel Európa kupa vagy bajnokok ligájába játszani, mint ők. Ők hál' Istennek, vagy hát nem is az, hogy hál' Istennek, de ők megkapják azt a terhelést, amivel tudnak olyan szinten fejlődni, mint egy Reisztad, hogy BL-ben, a Final Four-ban az MVP tud lenni. Hozzá képest mi fiatal játékosunk azért elég messze vagyunk, mert a Reisztad azért egy olyan szintet hoz, hogy egy 30 éves az egy akkora szintet. Most egyébként, ha Reisztadot félretesszük, akkor kikre gondolsz konkrétan, kik azok a külföldi játékosokat, akiket ebbe a kategóriába teszel, mert azért így az én fejemben nem olyan sok van, aki BL-be Reisztádon kívül ezen a szinten játszana. Hát ugye a Nüsszer az Odenzébe, akkor a Mihalinchenko a Moszkvába, akkor a Maslova, ugye, aki most igazolt a Moszkvába, előtte a Butusnaszba volt. Én így egyből ők jöttek velem szemben. Ja, szóval nem kifejezetten irányítóra gondoltál? Nem kifejezetten, mert irányítóban mondjuk kevesen vannak szerintem BL-be pont az én korosztályomban. Most így hétlen tényleg egyedül a Nüsszer tudott eszembe jutni,
irányító poszton, de szerintem más nem nagyon. Jó, igen, igazság szerint tényleg nem is a poszt a lényeg, hanem talán tényleg megfogalmaztad azt, ami a legfontosabb, hogy a folyamatos magas szintű lehetőség és próbatétel. Na most akkor itt jön a következő kérdés, hogy hogyan tovább? Hát Magyarországon nagyon szűk a keresztmetszet ugye ebben a tekintetben, Győr, Fradi, aztán ugye jön egy nagy vonal, jó, most Debrecenen nagyon megerősödött. A te fejedben megfordul az, hogy fogom a kis vándorbotot és megyek szerencsét próbálni? Igen, ez teljes mértékben, és úgy nézett volna ki most az átigazolási szezonban, és hogy lehetett volna lehetőségem, és hát tudtam volna menni Dániába is, és Franciaországba is. És de... akkor mi történt? Sajnos jött egy ilyen pánikharang, ha lehet így hívni, hogy még nem éreztem azt, hogy készen állok arra az egyedül létre úgymond, hogy én egyedül 21 évesen vagyok, mikor oda kerülök, már 22 leszek, hogy egyedül éljek külföldön, senki magyar a közelembe, úgyhogy még lelkileg kicsit erősödnöm kell, szerintem erre 1-2 évem lesz, és akkor fogom a cukmókomat, és akkor nekiindulok. Egyébként ezt nem örömmel, de megnyugtatóan hallom, hogy ezt mondod, mert megmondom neked őszintén, hogy engem felhívtak a Metszből, és megkérdezték a véleményemet rólad. És hát picit ezt mondtam, hogy szerintem még nem vagy arra kész, hogy egy ilyen szintű csapatnál azt mondják, hogy te irányítod ezt a brigádot. Nem azért, mert nincs meg hozzá játék tudásod, vagy intelligenciád, vagy technikai felkészültséged, de én úgy látom kívülről, amennyire látlak játszani, nyilván nem követem azért olyan szorosan az MTK-nak a meccseit, hogy egy picit még éretlen a játékod arra, hogy egy komoly csapatot így kézbe vegyél, és ha meg kimész külföldre úgy, hogy nem tudsz igazán sokat játszani, az meg nem biztos, hogy jó döntés, mert abból csak vissza lehet fejlődni. Csak ha jól értettem Tamit, akkor ez még kiegészül az emberi részével is, tehát nem is csak a szakmai életlenség, hanem az, hogy nem állsz készen arra, hogy te ott csont egyedül, nyelvet nem beszélve, önálló életet élj, és még meg is felelj. Igen, elgondolkoztam, főleg, hogyha Franciaországba kerültem volna, akkor még egy plusz nyelvet is megtanulni, mert azért ott inkább erősebben használják a franciát, mint az angolt. Amúgy igen, Metzből is pont megkerestek, és csábító volt, de úgy éreztem, hogy még kell egy év legalább itthon, az, hogy minél többet játszak, és minél több rutint szerezzek, és majd egy év után majd akkor meglátjuk, hogy jön-e még ilyen alkalom, vagy még ilyen megkeresések, de bizakodó vagyok. Jó, hát már egyáltalán, bocsáss meg, csak már egyáltalán az klassz hallani, hogy nem zárkózol el, mert azért, hogy mondjam, hát olyan sokan nem vagytok sajnos, akik mennének, pedig sokan gondoljuk úgy, hogy jó lenne, hogyha sokan lennétek. Hát ugye eddig a fiúk húzzák az ilyen dolgokat, ugye az Ozó, meg a Dominik, ugye a Viktor is már ki tudott kerülni, meg az Arán is. Mi lányok igen, kicsit lehet, hogy félénkembek vagyunk, vagy nem vagyunk olyan bátrak, mint ők, de szerintem eljön mindenkinek az ideje, meg nálunk lányoknál is azt, hogy meg tudjuk azt mondani, hogy jó, igenis váltunk, és nem maradunk itthon. Viszont azért a Metz, vagy mondjuk a Győr, vagy a Fradi, vagy ezek a csapatok között, és az MTK között azért még van átmenet az az érzésem. Nem akarom az MTK-t megsérteni, de azért az MTK-t tulajdonképpen a fiatal játékosok ilyen ugródeszkának használják, ugye láttunk jó pár példát ebből, és egy idő után el kell rugaszkodni, mert különben nem fog földobni ez az ugródeszka, hanem beleszorulsz egy picit abba a szintbe, amit ugye az MTK-val el lehet érni. Ezt hogy látod, hogy nyilván Magyarországon nagyon szűk a lehetőség, mert van esetleg egy Debrecen, vagy egy Vác, amelyik talán erősebb játékos keret, és Európa kupát játszhat, egy Mosó-Magyaróvár, de lehet, hogy külföldön esetleg meg lehetne próbálni olyan csapatot, amelyik nem egyből BL-es, hanem
hanem mondjuk egy ilyen közép mezőny, ahol azért eljátszani egy-két évet. Itt a fiúkat említetted, ez tipikusan a fiúkkal ez van, ugye egy Máté Dominik nem a PSG-ben ment egyből, vagy de mondhatjuk a Rejszádot is, aki nem jött a Győrbe egyből, mert azt gondolt, hogy még erősödnie kell. Ugye abban nem gondolkodtál, hogy esetleg egy ilyen félutat választani, még akkor is, hogyha nyilván, amit mondasz, hogy új nyelv, új környezet, de hát azért egy profi kézilabdázónak ki kell bújni a tojás héjból, mert különben egyszer csak azt fogod észrevenni, hogy már nem mondom, hogy őszhajszálaid vannak, de hogy már nem mondják azt, hogy jaj, a Pálta, ami az milyen fiatal, mert azért a kézilabdában ez gyorsan megy, és egy 24-25 éves játékos már nem fiataloznak le. Hát igen. Különösen Magyarországon. Igen. Igen, nem szeretnék én se így megragadni, így elkényelmesedni ugye a klubnál. Nyilván Győrből is úgymond kényelmes volt, ott játszottam 6 évet, utána váltani kellett az MTK-ba, nyilván az első évek itt is ilyen úristen NB1, akkor váltani kéne, felpörögni arra a szintre. Nyilván most nekem is azért az motoszkál a fejemben, hogy nyilván nem egyből egy BL csapatba kell menni, vagy hogyha BL csapat is, akkor nem egy olyan csapatba, aki Final Four esélyes. Ezzel én is tisztában vagyok, hogy azért ez nagyon nagy ugrás lenne. Én is tudom, hogy fokozatosan lépcsőről lépcsőre haladni. Szeretnék Európa Ligás csapatba, vagy tényleg egy BL csapatba, aki nem olyan esélyes, mint mondjuk egy Metz, vagy egy Győr. De esélyt látok arra, hogy legyek olyan bátor, majd egy év vagy két év múlva azt mondhassam, hogy jó, akkor induljunk el. Ez a beszélgetésen előtt pár órával jelentették be hivatalosan, hogy Andrea Lekic a Fradiba igazol, úgyhogy a Ljubljana irányítót keres, csak szólok tehát. Jó, rendben. Hát még annó, még a menedzserem is mondta, hogy... Közel is van. Közel van, szülőköz, pláne közel van, ugye Győrben vannak, szóval csak simán átugranak. hát annó még voltam egy ilyen tervekbe a Krimbe, hogy ne talántál majd oda kerüljek, de ez ilyen két évvel ezelőtt volt, mikor még az Uros Bregál volt ott, és ő fantáziált, hogy építse fel azt a csapatot. Nem tudom, hogy még akarnak-e engem, keresnek-e engem, de nyilván egy Krim is egy jó ugródeszka lenne, így az elsőnek. Itt említett az Andis a Lekicset, azt elárulod nekünk, hogy szóba se került a Fradi, mert a Fradinál azért láttuk, hogy irányítót keresnek nagy erőkkel, és az MTK-ból vinni játékost azért az előfordult náluk egy párszor. Ez föl sem erült, vagy inkább ne beszéljünk róla? Hát, így nagyon nem került szóba. Így puhatolóztunk, de kicsit más elképzelésük volt. Ugye a Kuka Jannát már leigazolták, és azért nem akartak még egy úgymond hát fiatal irányítót, rutintalant, mert ugye ők is Final Four-ba szeretnének kerülni, és szerintük úgy vannak vele, hogy egy fiatal játékos elég, és kellenek a rutinosabb játékosok, az öregebb játékosok, ha szabad így fogalmaznom, akik oda tudják vinni a csapatot a Final Four-ba, és nem biztos, hogy két fiatal irányítóval ezt meg tudták volna tenni. Most hány éves vagy pontosan? Én most pontosan 21 éves vagyok. Én még pontosabban megnéztem a Wikipédián. Ugye 2000. szeptember 1, ugye? Jól mondom. Igen. Tudod, mi volt egy hónappal később? Igen. Születésed után. Mi volt egy hónappal? Pont egy hónappal később. 2000. október 1, de lehet, hogy szeptember 31, most egy kicsit bajba vagyok. Mi lehetett akkor? És ezt nem véletlenül kérdezem tőled. Kézilabda. Ajaj, nem tudom. Tamara, olimpiai döntőt játszott ez a magyar női válogatott, az a magyar női válogatott Dániával. Hajszál hiány megnyertük az olimpiát, 6 góllal vezettünk pár perccel a vége előtt, 13 perccel a vége előtt, és te egy hónappal korábban jöttél a világra, úgyhogy a következőn, amikor oda kerülünk, akkor akár már te is irányíthatod ezt a csapatot. Reméljük, de akkor ezt a dátumot megjegyzem. Ezt jegyezd. Mondjuk,
most nem biztos, hogy örülnének, hogy én ezt a dátumot nem jegyeztem meg ilyen pontra. A 2000-es éveket azt tudtam az olimpiára, csak az, hogy tényleg hónapra, napra pontosan... Az úgy volt, igen. Leszett, azt őszintén ezt nem tudtam. Jó, nem vizsgakérdésnek szántam, csak, ja, jó, csak amikor megnéztem, akkor olyan érdekes egybeesés volt, hogy úristen, akkor nyertük az utolsó olimpiai érmünket, és majdnem. Pedig már egy hónapos volt, és nem emlékszem? Igen. Nem, sajnos, akkor még azt sem tudtam, hogy mi az a kézzel, inkább a botot forgattam. Na, ez lett volna a következő, amiről akkor, és akkor örülök, mert már amikor a Sacli testvérekkel beszélgettünk, akkor nagyon mellé nyúltunk a Wikipédiával, mert olyasmit idéztünk onnan, ami abszolút nem úgy volt. De azt olvastam, hogy mazsoretkedtél méghozzá versenyszerűen. Igen, még Debrecenben, mert ugye debreceni vagyok, és ugye vannak a világkarneválok augusztus 20-án, és hát nyilván ott is én voltam a legfiatalabb, ugye a nővérem, nem is tudom, hogy mondják már, már nem tudom, hogy most, hát én csapatnak fogom hívni, a nővérem csapatába voltam, és nyilván ott is én voltam a legfiatalabb, a kiskabala, és mindig én mentem elől, én kis bénázgattam, dobálgattam a botot. Aztán, amikor komolyabb mutatványok voltak, akkor én kiálltam, és tapsoltam nekik, szóval ez volt, igen, én mazsoretteztem kézilabda előtt. De azt tudod, hogy a Háfranon is csinálta ezt? Nem, ezt nem tudtam, de amúgy az a legdurvább, amiket szoktam hallgatni, hogy aki kézizik most, azelőtt biztos, hogy valamilyen tánccal foglalkozott, szóval, hogy tudtunk átkerülni egy ilyen sportból egy labdás sportba. És te hogy kerültél át tényleg? Hogy lett a táncból kézilabda? Emlékszem, hogy mikor úgymond ilyen edzéseink, gyakorlásaink voltak, akkor egy kézilabda csapat jött utánunk, és osztogattak szórólapokat, és ugye anyukánknak adták oda a szórólapot, és akkor a nővéremet elvitte. De hát nyilván olyanok a kisugók, hogy amit a nővérük csinál, azt akarja ő is. Szóval én is szépen követtem a nővéremet, és hát megragadtunk mind a ketten inkább a kézilabdánál. És akkor, ha jól olvastam, ugye akkor pár év után Győrbe költözött az egész család, mert a Győr kiválasztott téged, hogy hopp, itt egy gyöngyszem. Igen, 12 évesen voltam egy győri táborba, és ugye ott Ruth Kálmán talált meg Kun Attilával együtt, hogy menjek azon a nyáron oda Győrbe, mert hogyha nem azonnal megyek, akkor le fogok maradni. Én úgy érzem, hogy egy jó döntést hoztam meg akkor 12 évesen. Örülök, hogy ott lehettem, és azért ilyen edzőkkel és ilyen játékosok mellett nevelkedhettem és tanultam is. Igaz, a szüleimmel elsőnek csak az apukámmal költöztem, és rá fél évre nővérem és anyukám jött. Igaz, nővérem részéről nem volt ilyen felhűtlen boldogság, hogy a Hugica miatt kell átköltözni egész Magyarországon. Szóval, de így az utóbbi időkben megkérdeztem tőle, hogy így most milyen visszagondolni arra, hogy miattam kellett költözni, és azt mondta, hogy jó is, hogy azért egy kicsit jobban is érzi magát, és nagyon jó baráti társaságot is talált. Ő is sportoló? Ő már nem sportol sajnos, ő is kézizett, csak neki mind a két keresztszalagja elszakadt, és neki nem úgy sültek el a dolgok, ahogyan szerette volna, de ő büszke rám, és végig minden egyes meccsen szurkol, és bíztat, és segít, ha látja a hibáimat, és ha izgulok, vagy netalánten olyan szituban is ott van meccsen, akkor mindig kinézek rá, és mondja, hogy okosan és nyugodtan. Még egy pillanatra én visszatérnék így a kézilabdás részre, ugye, mert az elején beszéltünk arról, hogy a támadó játékban mi az az erényeid, a gyengeségeid, de azért azt gondolom, te is tudod, hogy azért a válogatotthoz, meg a nemzetközi magas szinthez a védekezés is hozzátartozik, és én azt hiszem, hogy az, hogy belőle egy igazán nagy játékos legyen, ahhoz biztos, hogy a fizikai erődet, meg egy kicsit robosztusabbnak kell lenni, úgy mondjam. Ezt érzed, és érzed magadba az erőt, mert ez azért úgy nem megy magától, tehát ez nagyon sok olyan munka, ami nem feltétlenül esik jól egy zsugás játékosnak, tehát én ezt tudom, hogy van, akit nem zavar, hogy megyünk és kondizunk, van, aki meg inkább szeret a labdával bíbelődni. De sajnos a modern kézilabdában kell egy olyan dinamika, meg egy olyan láb törzserő, ami nélkül
Egyébként jó, hogy a Laura Nussert mondtad, mert a Nussert, ha nézed a játékát, hogy mennyit fejlődött fizikailag, az nagyon szembeötlő. És kezd ugye azon a szinten játszani a hollandoknál is, meg az Odenzénál is, ahol már ott azért fizikailag többet kell nyújtani. Hogy erre hogy készülsz el a részére a dolognak? Nyilván én is nagyon jól tudom, hogy a védekezésben még nagyon sokat kell fejlődnöm, és nagyon sokan mondják is, hogy azért az a, hát, hogyha akarod, hogy akarjál védekezni, hogy meg akart fogni az embert, akkor sikerülni is fog. Kondiban pedig tudom, hogy még ott is nagyon sokat kell fejlődni, azért megtartani az olyan embereket, vagy dinamikában ott lenni lábbal, azért egy Nora Mörkkel szembe, hogy meg tud fogni. Én a kondis edzéseket nagyon szeretem. Főként akkor, mikor nincsen így behatárolva, hogy mondjuk egy óránk van erre az egészre. Én főleg azt szeretem, mikor ki van adva egy kondi program, és mondjuk hétvégére, hogy ebbe az időszakban mondjuk délelőtt csináld meg. Én megcsinálom nagyon szívesen délelőtt, főleg úgy, hogy annyi időm van, amennyit én szeretnék rááldozni. Szóval nem az van, hogy pörgetem, mert mögöttem már jönnek a többiek, vagy előttem már nincsenek, és haladnunk kell. Szóval én a kondis edzéseket nagyon is szerettem, és nagyon szívesen csinálom. Nyáron is nagyon sokszor bemehettem az Etónak a magasiába, a konditerembe, és amiket ott tanultam, gyakorlatokat, hogy mivel tudok dinamikusabb lenni, hogy tudok jobban kifejteni erőt, azt mindig csináltam, és a mai napig csinálom. Na, ezt jó hallani, pont Reisztádtól, vagy Reisztád nyilatkozta ezt a nemrégiben, egy hosszú interjút adott a Nemzeti Sportnak, és ott ezt mondta, hogy ő kifejezetten szereti a kondi edzéseket. Én magyar játékostól még nem nagyon hallottam hasonlót, úgyhogy főleg ilyen korban, úgyhogy ez zene füleinknek. Nyilván szeretem a labdás edzéseket is, mert ki nem szeretné a labdás edzéseket, nem a súlyokat kell emelgetni, de mondom, én inkább azt a fajta kondit szeretem, amikor nem vagyunk megszabva, hogy csináld, és haladjunk minél hamarabb, mert egy óránk van, és jönnek utánunk. Világos. Mikor ki van adva, és tudod nyugodtan csinálni a kis dolgodat. Egyébként pont ebben a műsorban, pont a pár héttel ezelőtt Háfranoni beszélgettünk vele hosszasan, hogy hát ő teljesen megdöbbent, és gyakorlatilag sokkolt az, amit Győrben tapasztalt, hogy a skandináv játékosok mennyivel erősebbek és gyorsabbak, mint ő, és hogy milyen elképesztő lemaradása van, és hogy azt próbálja azóta is behozni és pótolni. Úgyhogy ez valahol persze szomorú, de legalább jobb késő, mint soha. Igen, főleg amikor pont egy Stina Oftedát látsz ugolni, hogy milyen picike, 160 valahány centi, és hogy mekkora súlyokkal guggol, vagy hogy veszi fel azokat a súlyokat, és így megdöbbentő, tehát tényleg. Szóval átérzem, hogy a Noni most mit gondolhat, vagy hogy szokott rájuk nézni, mert tudom, hogy milyen. Na, még egy utolsó. Kérdeznék a válogatottak. Mert ugye van egy olyan érdekes szituáció, hogy a Golovin az edző, és hát jó pár játékos, aki volt az MTK-ban, meg aki van, ott kering a válogatott körül. Az érdekel engem, hogy ez hogy zajlik, ez segít, vagy inkább hátráltat, mert ugye sokszor van az, hogy egy edző, aki a saját csapatából hoz valakit, ott duplán is cseszegeti, hogy úgy mondjam, mert hogy mutassa, hogy hát nem azért van itt, mert a kedvencem. Ez a válogatottnál hogy van, mert több ilyen játékos is van, és gondolom azért, amikor valakivel folyamatosan együtt dolgozik, vagy dolgoztál, ugye, akkor azért csak néha másképp szól oda, hogy na, Tami, ne csináld ezt már, vagy így csináld, vagy úgy csináld, vagy... Én voltam ilyen helyzetben, és én baromira utáltam, engem állandóan az edző külön még csesztetett, mert akartam mutatni, hogy itt nincs kivételezés. Hát... Sajnos ki kell mondjam, de így van tényleg, hiába tévés adás, de egy könnyű beszélgetés, de hát ez így van. Szóval tudja nagyon jól, hogy mire vagyok képes, és én is idegeskedem, hogy ezt hogy csinálhatom meg, hogy csináltak ilyen hülyeséget, mikor tudom nagyon jól, hogy ezt nem így kellett volna, sokkal jobban meg tudom csinálni, csak a figyelmetlenség, vagy az izgulás a válogatottba. Pedig az első két alkalom, amikor edzéseken voltam, akkor nem éreztem ekkora izgalmat, hogy,
hogy úristen, most akkor kikkel vagyok szemben, meg hogy ez a magyar válogatott. Lehet, hogy kicsit most ilyen nagyobb súly volt, vagy nagyobb teher volt rajtam, hogy éreztem, hogy lesz két mérkőzés, be szeretnék kerülni a keretbe, és így nagyobb volt a kapkodásom. De igen, edzéseken azért kaptam, hogy Tami, nem így, ne csináld ezt így, bal kézzel, nem, mondom, jó, tudom, és valahogy mégis megcsináltam, de próbáltam javítani, és tényleg elfogadni, amit mond, mert tudja nagyon jó, hogy nem ezt tudom, és én is nagyon jól tudom, hogy tudok ennél jobb is lenni. Hát reméljük, hogy leszel is. Ez tökéletes végszó lenne, de csak megkérdezem még, mert azért ezen most már végigmegyünk, és ez be van akadva mindannyiunknak. Van-e valami az életedben a kézilabdán kívül? Tanulsz-e valamit, mi újság a nyelvekkel, mert valahogy úgy érezzük, hogy azért itt is kicsit le vagyunk maradva ezen a területen a nyugati, skandináv típustól. Hát igen, én elkezdtem a TF-et, de nem éreztem magam olyan jól benne, szóval nem éreztem azt, hogy engem most ez így annyira lekötne. És én inkább az a fajta tanuló voltam, aki ha valami nagyon érdekli, akkor tényleg megragad hip-hop, de ez annyira nem akart megragadni bennem, hogy én egy évig úgymond ezzel szenvedtem, hogy maradjon meg a fejembe az, ami tényleg kell az anyagokhoz, meg minden, és éreztem, hogy nem, ez annyira nem az én terepem. Most így, hogy eltelt két év lassan, így most kezdem azt érezni, hogy mi az, ami érdekel. Szóval így a lakberendezői irányba szeretnék elmenni, vagy akár ilyen esküvő szervező. Most ilyen oktatásokat néztem, meg nyilván most, hogyha ki szeretnék kerülni külföldre, valamilyen szinten tudok angolul, de ugye félénk vagyok, nem merek megszólalni, megértem, amit mondanak, de így a válaszolással kapcsolatosan így ez a úristen, csak el ne rancsom a mondatot. Most inkább abba feküdtem bele az angolba, hogy merjek válaszolni, hogy merjek megkérdezni bármit. Szóval ne az legyen, hogy megértem, és akkor csak így állok, és nézek jobbra-balra. Szerintem ez egy nagy... Igen? Csak az jutott eszem, hogy az érdekes, amit mondasz, hogy ilyen feeling vagy meg. Mert a játékodból az jön le a pályán, hogy néha azt érzem, hogy inkább felelőtlen is vagy olyan tekintetben, hogy pispuf eldobálsz labdákat, amit nem feltétlenül kéne. Tehát nem az jön le a pályán, hogy valaki, aki túl izgulja, hogy nehogy valami rosszat csináljak, hanem néha azt mondom magamban, hogy na hát ez egy igazi edző ideggyilkos játékos, mert néha elvállal olyan dolgokat is, amit nem kéne. Persze nyilván benne van a gól is, mert az ügyes játékosok ilyenkor jól megoldják, csak ez egy picit ellentétes azzal. De nem csak ez. De nem csak ez, hanem ez a mögöttünk lévő fél óra sem az bizonyítja nekem, aminek egyébként én nagyon örülök, hogy nagyon félénk lennél, egy kifejezetten cserfes nagylány, vagy majdnem azt a kislány vagy, vagy fiatal hölgy, tehát hogy szerintem, ha csak ilyen bátran fogsz majd angolul beszélni, mint ahogy most velünk beszélgetél, akkor nem lesz itt semmi baj. Hát reméljük, de pont amikor idejöttem az MTK-ból, ugye nyilván mindenki csak a játékomat ismerte, és hogy ez a milyen nagy képű játékos lehetek, meg hogy a magánéletben is biztos ilyen vagyok, és nagyon sokan mondták, hogy pozitív csalódás voltam nekik, hogy azért kedves vagyok, tényleg azért nem olyan félénk, de nyilván ahogyan teltek az idők, azért nyíltam meg a csapatnak, szóval én is mindig ez a hallom, hogy igen, nagy képűnek mondanak, meg stb. És akkor én úgy vagyok fel, hogy jó, de nem ismer senki. Aztán, amikor megismernek, azért többnyire az szokott visszajönni, hogy nem is olyan vagyok a magánéletben, mint mondjuk a pályán, amit mutatok. Nem kell ezzel foglalkozni. Már hál' Istennek nem foglalkozok ezzel, de nyilván, amikor még kis fiatal voltam, 16-17 éves, akkor nehéz volt ezt elengedni. Nyilván tanultam ebből, és most már azért ez könnyebben megy, hogy ezt elengedjem. Szuper. Na hát nagyon örülök, hogy beszélgettél velünk. Remélem, hogy te is jól érezted magad. És... Nagyon. Na, örülök neki, és minden vágyad teljesüljön a kézilabdában, magánéletben, lakberendezésben. A saját esküvődet is tervez majd meg, és jól sikerüljön. Reméljük, hogy lesz olyan. Valószínűleg lesz előbb-utóbb. Köszönjük szépen. Szia! Én köszönöm, sziasztok!